De lehet, hogy ide kéne majd, de inkább plakátot, ne? Oké, szia! Sziasztok! Újra itt, és elérkeztünk a harmadik kérdezfelek videóhoz. Yes! És utólag is szeretnénk mindenkinek boldog új évet kívánni. Ezt a Best of videóval is köszöntük meg. Az új évet! Kösz, hogy megteremtette a világot, hogy volt egy új évet. Reméljük ez az év is ilyen sikeres lesz, mint a 2015-ös volt. És hát ezzel a videóval kezdjük is az évet. Csináljatok dekázos kihívást, hogy ki bír legtöbbet, és aki veszít, annak legyen valami szivatós feladat. Pont ilyet akartunk csinálni amúgy. Csak Luffy-val. Igen, ilyen vizes lufival, vízzel meg van töltve, és aki... Hát nem azzal dekázol. De nem, hát dekázunk. Dekázunk, és aki elrontja, azt megdobáljuk. De nem. És ezt akarjuk majd nyáron, nem hogyha úgy, hogy dekázunk és közben dobálnak minket. Ja igen, úgy is lehet, hogy miközben dekázol, aközben dobálnak. Dobálnak minket, és aki Ja. elrontja a feladatot, az majd kap valamilyen büntetést. Hát ez nem jó. Az a jó, hogyha dekázol, Igen. és mit tudom, hogyha 20-at nem tudsz csinálni. Hát jó, valami ilyesmi. Hype Írjátok meg a kommentben, melyik legyen. Tényleg. De sokan néznek. Az a két ember, aki szokott kommentelni, az írja meg. Sziasztok, beraknátok ezt a kérdezfelek videótokba? Kérlek, megválaszolnátok pár kérdést, nem a focival kapcsolatos, csak így érdekel. A kérdéseket hármasával fogom elküldeni, mert az ASK nem engedi egybe, túl sok a karakter. Szóval megint én. Egész jó a csatorna, sőt nagyon jó. Eszméleten, ahogy fociztok és aranyosak vagytok. Melyiket választanátok, ha muszáj lenne? A repülés képességét vagy a gondolatolvasást? Korláton pénz vagy korláton idő? Repülés képessége vagy a gondolatolvasása? Hát én félek a repülést, ez valóban. Gondolatolvasás. Igen, én is inkább azt választanám. Most repülsz, azt a repülsz. Repülni tudsz repülőbe is. Gondolatot meg nem tudsz olvasni. Bedobsz egy LSD-t, azt repülsz. Micsoda? Bedobsz egy LSD-t és repülsz. De mindig is kíváncsi voltam arra, hogy mások mit gondolnak rólam, vagy valakiről, vagy ilyesmi, szóval inkább a gondolatolvasás. De most ha sok időd van, akkor... Korlátlan idő. Most de tényleg az mit jelent most Hát nem korlátlan halsz idő? meg, nem? Gondolom. Hát de... Hát most az minek jó, hogy Igen. így egyedül... Hát ja, az se jó, hogyha körülötted mindenki meghal és Az nagyon rossz. az miért jó volt. Hol utaznál inkább? 20 évvel a múltba, vagy 20 évvel a jövőbe? Miért? Hát... Én inkább a jövőbe. De nem jó, mert vagy hogy volt visszajövőbe? Jövő. Beláthatatlan következményei lesznek a jövőben, ha most előre mész. Nem, mert úgy van a filmben, hogyha előre mész, És megváltoztatsz valamit, akkor lesz neked miattad más. Az a múltban van. Hogyha visszamentek múltban és például találkozott valami magával a gyerek, akkor... Nem, az a kettő volt, az már jövőben volt, amikor így minden repült, meg minden az a repülőbe mentek. Igen, na hát az a kettő, az majd ja, tudom, de... visszajövőbe, az első részben is jövőbe mentek. Nem, az első részben visszamentek múltban, amikor megismerték a szüleit. Hát nem... Jó, mindegy, a második rész az biztos hát vissza a jövőbe. Jó. Hát nem tudom, én inkább a jövőbe mennék. Nem tudom megmondani miért. Hát nem tudom, ugye a többiből... Én meg nem emlékszek magamra. Hogy... Tényleg ilyen 3-4 éves koromra. Hogy akkor hogy fociztam meg, hogy viselkedtem, de pont azért. Jövőben meg majd ahogy úgyis én alakítom magamnak. Na, Harry Potter világában élnél, vagy inkább a Gyűrűk uráiban? Egyik sem. jó, hát Akkor Harry Potter. nem látta a Gyűrűk urát, nem látta a Star Wars, nem látta A Star Wars? Nem látta, meg mi volt? Nem látta a nagy filmeket. Nem láttam. Nem Bocs. Inkább Harry Potter. Hát de minek? Lágyó Leviosa. De nem, hát... Mi a kedvenc filmetek? Forrest Gump. Hát Szerintem az. Forrest Gump. Már Igen, az egyik. bemutatja, Nem tévében volt, de néztük pont pár napja. Van egy focis. A... Menekülés egy győzelemben. Igen. Az is nagyon jó. Az nagyon jó film. Azt nem is láttam még. Pelé, Sylvester Stallone, Ja. Nem is láttam. De rohadt jó szerintem, meg a Titanicot is nagyon szeretem. Ja. Van ilyen focista, akit nem bírtok? Van, sok. Ki? Hát így sztárokról... Hát nem tudom, vannak olyanok, akik ilyen... Mit tudom, nagyon sokat szabálytalankodnak, meg ilyesmilyen nagy Ja, igen, Pepe. Úgy ezt nagyon nem bírom. Azokat nem bírjuk. Ja, ilyen... Ja. Azt nem tudsz még ilyet mondani. De Diego Costa. Hát ez Én nem bírom Diego Costa. Amúgy az csak az nem tud uralkodni magát.
Ja. Hát, igen, Pepe az ezt meg azt ilyen mondom. vadállat, meg Hát nője. is. Hát de az favágó. Ja, ezt a kettőt így összerakná. Ja, Így. Pepe meg Diego Costa. Hát amúgy sok van, nem? Akit én nem sok. Pesta. Mennyi ideig tart nektek megtanulni egy cselt? Attól függ, hogy milyen nehéz. Ja, hogy milyen nehéz, igen. Azt írtad, amikor legelőször trükkös cseleket csináltuk, azt hittad, hogy 2 évig fogjuk tanulni. Ja, azt ezért... Ezt 2 alatt megtanultuk. Ja. És akkor így tiszta büszkék voltunk magunkra. Hát tényleg most már kb. Ilyen 5 perc gyakorlás után már meg tudjuk. Amúgy csak nem, tehát én megnézem párszor. Igen. Ja, és hamarosan jön majd a trükkök és cselek 6. Igen? Valószínűleg. Igen? Igen. Peti még nem tudja, de fog jönni. Volt olyan idő, akár pici korotokban is, amikor nem voltatok jobban, vagy haragudtatok egymásra? Erről sztorit kérek. Hát, ilyen nem volt. Nem? Egyszer volt, hogy bedurciztál. Ja, és Ja. úgy volt, hogy kilépek ebből az egészből, ebből Igen. a Peter Football Channelből. Én már nem De miért vesztünk össze? Nem tudom, de hülye volt az biztos. Az akkor volt, amikor... Amikor még elkezdtük így De amikor... A trükkök és cselek kettőnél azért voltunk Igen, ketten igen. a videóban. Akkor volt az az időszak. Ja. De nem tudom, miért veszünk össze. A videózást semmiképp sem hagyjátok abba. Ha lehet, legyen több bakik videó, és kérdezfelek is, szakadtam azokon. Szerintem több cseles és trükkös videó legyen, mint kaporalövés. Na most vagy így lesz, vagy nem, ezt Ja, mert ahogy egy kapralövést, ez Ja. könnyebb megcsinálni, mint például egy kérdezfeleleket. Helyette mondja a gyerek. Hát jó, most mert... miért nem mondtad? Hát mert nem tudod, hogy nekem könnyebben vagy nem. Hát de. Hát egy kaporalövés az egyik legnehezebb. Mi? Rúgsz kapura, azt egyszer, sikerül egyszer, na például most egy izé... Hát de nem az, nekem összeválogatni. Igen, az olyan szempontból nehéz, hogy nagyon sok Megszerkeszteni. idő van itt. Szerintetek ki a világ 5 legjobb játékosa? Hát Vagy ez mondjuk ilyen jókat mondunk, nagyon jókat. Nem Egész top-edet, Hát hanem most Messi az biztos benne van, szerintem. Neuer, Messi az biztos. Neuer. Na, Akkor mennyi minden posztot poszt, itt? Ja, posztonként mondjuk egy. Na, Neuer. Most Neuer. De szerinted Neuer? Igen. Ja, Szerintem. mindhárunk, Ja, na, szerintem szerinted, is. mindhárunk Neuer, szerint Neuer. szerintem. Igen. Rakjunk majd össze egy izét. Hát most csináljuk. Igen, jobb. Jobb hátvéd, Hát... Hogyha Lám, Filip Lám, hogyha ott játszik, de néha szokott Ami izé középpályán is. volt. ja most már középpályás játszik. Jó, legyen nem. Nem, ez Hát most, alapból jó, jobb régen hátvéd. izé jobb hátvéd volt. Igen, közép hátvéd, Thiago Silva. Igen, Thiago Silva nekem is. Vagy Ramos. Ja. Ramos. Igen, Ramos, nekem is. mert- Bal hátvéd. Hát... Én vagy a izét raknám Alaba, Alaba. vagy a Zsordiába. Zsordiában amúgy jobb, mint az Alaba. Nem. Nem, Alaba jó. Alaba. Nem. Na mindegy. Na, szóval a védekező, Védekező középpályás. Á, ez jó van? Pirlo az nem az. De. Tök Pirlo. Vagy Xavi. De hát Középső. visszavontam. Vagy elment izék az vagy hol. Hát akkor Pirlo is elment izéban, MLS-ben. Hát attól még, ja, jó, de akkor is Pirlo. Akkor Pirlo. Akkor jobb oldali középpályás. Hát... Még Messi, nem? Hát ott játszik. Középpályás. Haja, régen Inkább, hát de inkább csatár legyen. Hát, Vagy akkor most az nehéz. Robben. Mi bolondokban? Ja. Akkor bal oldali. Ribéry. De? Nem. Ronaldo. Ez csatár. Nem, ahol izé. Nem. Az izé. Ja, Benzema meg izé lesz csatár. Jó. Ja, Ronaldo. Akkor... Ha jó, legyen Ronaldo. Jobb izé. Csatár. Messi. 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 Középső a... Lewandowski. Ja. Ja, Lewandowski. Bal meg... Neymar. Neymar. Ja, Neymar. Tehát Neuer, Lám, Thiago Silva, Ramos, Alaba, Pirlo, ki volt Robben, Ronaldo, és Messi, Lewandowski, Neymar. Neymar. Ja. Ez a PFC-nek az álomcsapata. Sziasztok, láttam a KimiTube-os videótokat, szerintem nagyon jól nyomjátok, így tovább. A negatív kommentekkel meg ne foglalkozzatok, mert minden videó alatt van, szóval hajrá fiúk. Igen, ezzel mi is tisztában vagyunk. Hát, Nyilván hogyha... mindenhol vannak ilyen kommenthuszárok. Jó, de nem az, de... Lehet negatív kritika is, hogyha építő. Ja. És Ja, akkor igen. azt megfogadjuk. Majd. Ja. Hogyha
hogyha úgy gondoljuk, hogy igaza van. Szóval nincs az, hogy ha valami negatív, akkor azzal nem is foglalkozunk. Minden kommentet el szoktunk olvasni, csak hát nem szoktunk rá válaszolni. Sziasztok fiúk! 13 éves vagyok és rendszeresen járok ki a barátaimmal focizni. Egyetlen bajom van, hogy gyengét lövök. Hogy tudnám elérni, hogy erősebbet lőjek? Ha gyúrni kéne, milyen módszerre és milyen mennyiségben? Válaszodat előre is köszönöm. Hát lábra mi sem edzünk, szóval... Emlékeztek arra, hogy De kéne amúgy, csak Hát igen, kéne, de igen. azt vágjátok, hogy a legelső kapura lövésben full erősen rúgtuk el a labdát minden, és el sem ment szinte a kapuig. Ja. Most meg csak lendítünk egyet, és szinte már fölé rúgjuk. Talán azért, mert de tényleg elkezdtünk már edzeni rendesen. Meg az, hogy az első kapulövés videóban még nem tudtunk lőni, mármint erőset, és most meg már itt tartunk, hogy már a legutolsó videóból, a Best of-ba valami 30 lövés vágtam be a random kapulövések 5-ből. Hogy az annyira jól sikerült, a legutóbbi, hogy annyira jól lövünk már, hogy a 80% az abból állt. Mármint minél többet gyakorolsz, annál jobban fog menni. Hogyha gyúrni kéne, akkor milyen módszerrel és milyen mennyiségben. Hát nem tudjuk, mert mi ugye járunk edzésekre, nekünk megvannak az alap terhelések a lábainkra. De van egy videó, a Freakikers-nek a videója, konkrétan ilyen videót csinált, hogy 5 különféle módszer, hogy edz súlyokkal lábra. Azt még ki is linkelem majd leírásba. Ezt ki is linkelem majd leírásba, úgyhogy meg is nézhetitek, meg is nézheted. Gondolkoztatok már azon, hogy más youtuberekkel csináljátok közös videót, például egy kihívás. Volt egy Igen, Magic Football HB-val megbeszéltem, és akkor össze is szerkesztettem egyet, igen. Nem találkoztunk, csak összeválogattam egy videót a lövésem. De amúgy gondolkodtunk ilyenen, hogy kéne közös videókat csinálni, csak igazából ilyen témában nincsen senki nagyon. Csak mi vagyunk, akik így. Még azt is mondom, hogy sporttal foglalkozunk. Valaki ilyesmi. Ja, hát eddig nem tudunk róla. De ha van valaki, aki követ minket, és van csatornája, akkor nyugodtan írhat ránk is. Jó, nyilván persze nem tudunk elmenni csak. Ja, de például igen. Ugye Tolna megyében vagyunk. Igen. De mit tudom, ilyen Pestre, meg nagyobb, hogy messze nem nagyon akarunk elmenni. Sziasztok, először is boldog új évet mindenkinek. Köszönjük. Viszont. Ki szereti a Manchester United-et? Senki. Hát, nem utáljuk. Hát nem utáljuk, de nem is szeretjük. Ja, hát nem vagyok. Mikor kezdtétek el gyakorolni, tanulni ezeket a cseleket, trükköket? Hát igazából aznap, amikor felveszünk. Ja, amúgy igen. Vagy hát néha van olyan, hogy előtte is. De nem, hát inkább úgy szokott lenni, hogy megbeszéljük, hogy mikorra legyen ez a forgatás, és akkor leszedjük a cseleket, és ott, amikor már ott vagyunk, akkor így hárman megnézzük, hogy milyen cselek vannak, és azokat gyakoroljuk. Mondom, hát ilyen pár óra, max. Hát ha lemegyünk, elkezdjük gyakorolni, és utána kezdünk el videózni, és akkor mit tudom, ez ilyen... Hogyha egyszer mondjuk összejön így olyanra, hogy amit fel is lehet venni, akkor elkezdjük venni. Ja. Na hát akkor ennyi volt ez a mai videó. Ennyi lett volna ez a mai kérdezfelek videó. Ha akartok még kérdezni, akkor nyugodtan kérdezzetek bárhol, Facebookon, Youtube-on, Askon, bárhol. Vagy ránk is írjátok privátban. Igen. Ezt megegyezzük, és akkor ezt is felolvassuk majd a következő videóban. Akkor köszönjük szépen a figyelmet. PFC voltunk. Sziasztok! Sziasztok!